történt? Miken mentetek át? Hát miken nem. Ugye 2008-ban jött a világválság, és az ilyen 70-80 ezeres törlesztő az felugrott ilyen 160-180-ra. Azért csak egy időzített bomba volt, hogy mikor lesz az, hogy elúszik a ház. Van itt amúgy egy ilyen baptista misszió, ilyen segélyszervezet, vagy nem tudom pontosan mi a hivatalos neve, de ott tudsz tartózkodni 8-tól 4-ig. Ott is lehet ugye mosni, ott is lehet fürdeni, de nem éjszakázhatsz ott. Na és akkor éjszaka maradt ugye a buszozás. Hát jó pár napig így ment, de tényleg jó pár napig így ment, hogy így a streeten nyomtuk, akkor már sajnos nagyon elhatalmasodott a fateron a dolog, akkor már kezdte nagyon leépíteni a rák. Igaziból minket a betegség hozott össze a leges legjobban. Május eleje fele akkor be tudtunk ide jönni, és utána itt a legkomolyabb csattanó az pedig az volt ebben az egészben, csak hogy minden teljesen lefele menjen. 3 hetet tudtuk élvezni így 3-an. Menni kell az életnek tovább, de nem egyszerű. Most már itt tényleg amekkora kibővült volt a család, hogy voltunk 7-en, így maradtunk 2-en. Amivel úgy megkönnyítenék az ember életét, mert azzal például nagyon megkönnyítenék, hogyha valakinek vagy valakiknek lennének úgy ruhái, ami számára már haszontalan, vagy csak tényleg úgy porosodik a szekrénybe, én azt elképesztő módon megköszönném. Ami igazából nekem szükséges lenne, az egy 24-es bicikli, mert az tényleg nagyon jó lenne. Kicsit úgy ezek megkönnyítenék az életemet, mert tényleg ez az, ami necces, ami a nehezebben megy. Hát köszönöm szépen a figyelmet.